Szép jó reggelt kívánok! Június 23-a vasárnap van, a Midsummer vagy Johannus túrának a utolsó napja. Itt aludtam Inkóban a strandon, itt körbe-körbe tenger van. Így, hátam mögött is itt van egyébként a strand, de arra, a fák mögött. És hát mai cél már nem sok, hazajutni, nem tudom, nincs 60 kilométer a legrövidebb úton, de hát továbbra is követem az Eurovelo 10-es útvonalát. Lássuk a mai napot. Szóval tegnap itt hagytam el a Eurovelo 10-est. Onnan balról jöttem, és erre jobbra kell tovább haladni. Inkói temető. Egy kb. Az eddigiekhez hasonló templommal. Tervező szerint kicsit több mint 60 km van hazáig. És kb. Csak 1 liter vizem van, valahol kéne lételezni. Sajnos a S-Market zárva volt még, aztán följebb később kiderült, hogy a Q-Market az meg nincs is nyitva vasárnap. Szóval megszívtam. Bízom benne, hogy azért majd csak mire kifogynék teljesen, addigra találok valami vízforrást. Amit még nem említettem, hogy mára megfordult teljesen a szél, tehát megint szemből fúj. Igaz, nem annyira viharos, mint csütörtökön volt. Csütörtökön meg pénteken. Aha. De azért csak szemből fúj. Itt is néhány aci. Jó kis árnyékuk van. Ezeknek csak kevés árnyéka van. Csak az a beálló. Szegényeknek. Tegerbű. Letértem kicsit a Eurovelo 10-ről, megnézem, hogy nyitva van-e itt a bót. Valami folyadékhoz jutni, hogy hazáig kihúzzam. Ha nem, akkor valaféle 1 literrel kell tovább mennem, ami van. Aztán ha máshol nem Kirkonomiba vagy már Espóba csak találok valamit. És nem is kellett elmenni a boltig. Temetőnél volt víz csak. Egyből jobban érzem magam, hogy teleittam magam. Meg hogy van nálam egy kulacs víz. Jó, mögöttem. Hát nem sokat kereszteztem rajta, és már megyek is kifelé. Előbb volt a tábla,
14 km Kirkkonummi, 62 km Helsinki, nekem cirka egy 40-es van hátra. Na nézzétek, milyen kis csodát találtam. Ez elvileg egy kávézó. Nem úgy néz ki, mintha nyitva lenne. Ott valami igen magasat építenek. Előbb elhagytam a Båtviki lehajtót. 3 km lefele Båtvik. És mindjárt benn vagyok Kirkkonummiban. Most kijöttek. Még mindig van 25-26 km hazáig. Na vajon most erre kell mennem? Ha nem tévedek, akkor ez az utolsó nagy emelkedő hazáig. De ez szivatós. Azért lényegesen fölgyorsultam, hogy megváltozott az útminőség. Most nem erre a lejtőre gondolok, mert itt is hullámos az út. Csak úgy alapvetően nem kell visszafogni a bringát. Meg nem annyira durvák az emelkedők. Ez pedig már itt Espónak az eleje. Asztala. Egyébként már a 24 fok lett. Így azért, hogy felhőmentes napsütés van egész nap, ez így elég döglesztő. És főleg az emelkedőkön érződik, de már csak 10 km van hazáig. Az előbb végre egy nő is megfordult utánam, nem csak a férfiak. Most néztem, hogy az Eurovelo 10-et már elhagytam egy jó ideje, Masalánál. Csodálkoztam is, hogy nem mondom, még mindig azon mennék, amikor az lemegy a tengerpartra ott valahol, ugye Espoo tengerpartján is végigmegy. Azon a részen már ugye egyszer-kétszer bringáztam, már nem pont a Eurovelo 10 nyomvonalát követve. Espoo központ. És építik a plusz 2 vágányt, mint nálam. Jó megszapadtak ebben a vasútépítéssel. Ott le van zárva a bicikliút, ugye balról jöttem volna. És hát ami úgy tűnt, hogy terelő út, az ebbe a csapásba torkollott végül. Még az elején úgy is tűnt, hogy át lehet tekerni rajta, aztán utána gyökerek keresztbe, meg hát egyre szűkült, aztán volt ilyen vízátfolyás, amin mikor átemeltem a bringát, hogy ilyen befolyás, akkor
szépen a cipőm, hogy hát a lábam belecsúszott. És már mindjárt otthon is vagyok. Már kevesebb, mint 1,5 kilométer. Itt ebben a házban volt az első országi lakásom. És már tényleg mindjárt otthon vagyok, 500 méter. Jaj. És itthon is vagyok. Mai táv majdnem 70 kilométer. Ez volt a 2024-es Midsummer vagy Johannus túra. Össztáv, fogalmam sincs, talán 400-420 kilométer. Ha még nem tettétek meg, akkor nyomjatok lájkot, iratkozzatok föl, és gyertek vissza, nézzétek meg az összes videómat. Sziasztok!